reményt és a bizakodást kell keresni. Elkészült, és a sajtó képviselői csütörtök délelőtt már kézbe is vehették a Nyugat-Dunántúli régió legnagyobb vállalkozásait és azok 2011-es eredményeit tartalmazó top 100-as kiadványt. Vajs, Zala és Győr-Moson-Soproni már nyomtatásba került gazdasági mutatói több, mint biztatóak. Jó jelzik, hogy az elhúzódó válság hatása enyhülőben van a régióban. Összességében azt gondolom, hogy az adatok magukért beszélnek. Az üzleti forgalom az 2011-ben 4000 milliárd forintot majdnem elérte. Ez közel 20%-os bővülést jelent a megelőző évhez viszonyítva. Ebben meghatározó szerepük van a top 100 kiadványban szereplő vállalkozásoknak, akiknél mind a külpiaci értékesítés, mind a belföldi értékesítés az átlagot meghaladóan növekedett. A top 100-as kiadvány reményt és bíztatást tükröz, ilyen adatokat érdemes keresni a tetszetős és komoly szakmaiságot tükröző összefoglalóban. A megyei kereskedelmi és iparkamara elnöke is büszke az eredményekre, amit most komoly kivitelben böngészhetnek a gazdaság iránt érdeklődők. Ez a kiadvány egyrészt egy elismerés a társaságok számára, elismerés a megye, a régió gazdasága számára, ugyanakkor viszont kell, hogy valamilyen pozitív üzenete legyen az egésznek. Nagyon jól tudjuk azt, hogy a piacnak manipulatív hatása milyen sokszor van az olyan elemzéseknek, a piaci hangulatnak, tehát akkor én azt gondolom, hogy ez a nagyon szép kiadvány, ez egy pozitív a gazdaságnak és a piac növekedésének a pozitív üzenetét kell, hogy elvigye. A kiadványban különböző elemzések szólnak a régió legnagyobb adózóiról, a vállalkozások gazdasági eredményeiről, az adó- és járulékbevételekről, valamint az adóalanyok számának alakulásáról is. A top 100-as lista szerkesztői több mint 300 vállalkozást kerestek meg, többségük pedig hozzá is járult adataik közléséhez. Ez mindennél jobban jelzi, a listába bekerülni egyre inkább presztízs a régióban.